Ha most újra 20 éves lehetnék, rengeteg dolgot teljesen máshogy csinálnék. Nem azért, mert minden rossz volt, hanem mert ma már látom, mennyi időt, energiát és lehetőséget pazarol el az ember fiatalon olyan dolgokra, amik valójában nem viszik előre. És tudod, mi a durva? 20 évesen azt hiszed, rengeteg időd van. Aztán egyszer csak pislogsz egyet, és eltelt 5-10 év. Ebben a videóban arról beszélek, mit csinálnék teljesen másképp, ha újra 20 éves lennék. És lehet, hogy ezek közül néhány dolog neked is éveket spórolhat meg. Első rész. Többet dolgoznék magamon, mint a munkámban, fiatalon sokan csak a túlélésre koncentrálnak. Munka. Pénz. Hónap vége. És közben teljesen elhanyagolják a legfontosabb befektetést, saját magukat. Ha újra kezdhetném, sokkal hamarabb fejleszteném a kommunikációmat, az önbizalmamat, a gondolkodásmódomat és a használható skilljeimet. Mert egy pont után nem az számít, mennyit dolgozol, hanem hogy milyen értéket tudsz teremteni. Második rész. Hamarabb tanulnék pénzről. Az egyik legnagyobb hiba, amit sok fiatal elkövet, hogy teljesen vakon kezeli a pénzt. Megjön a fizetés, elköltik, ismétlés. Ha újra 20 éves lennék, sokkal hamarabb tanulnék. Befektetésről, pénzügyi szokásokról, vállalkozásról és bevételi forrásokról. Mert az idő óriási előny. A pénzügyi tudás nem csak gazdagabbá tesz, hanem nyugodtabbá is. Harmadik rész. Kevesebb időt pazarolnék a telefonra. Ez kemény, de igaz. Rengeteg fiatal éveket éget el, végtelen görgetéssel, felesleges tartalmakkal és más emberek életének nézésével. Közben a saját életük nem halad. Ha újra kezdhetném, sokkal tudatosabban védeném a figyelmemet. Mert ma a figyelem az egyik legértékesebb dolog. Amire figyelsz, abból lesz az életed. Negyedik rész. Hamarabb kezdenék el valamit építeni YouTube. Online vállalkozás. Skill. Személyes márka. Bármi. A legtöbb ember túl sokáig vár. Majd később. Majd ha jobb leszek. Majd ha több pénzem lesz. De az igazság az, hogy sosem fogod késznek érezni magad. És minden sikeres ember bénán kezdte. Az első videó rossz lesz. Az első próbálkozás kellemetlen lesz. De nem az nyer, aki tökéletesen indul, hanem aki nem áll meg. Ötödik rész. Jobban figyelnék arra, kikkel töltöm az időmet, a környezet brutálisan sokat számít. Ha olyan emberekkel vagy körülvéve, akik lehúznak, kinevetnek, nem akarnak fejlődni, mindig panaszkodnak, az rád is hatni fog. Ha újra 20 éves lennék, sokkal tudatosabban választanám meg, kik vannak körülöttem. Mert az emberek, akikkel a legtöbb időt töltöd, alakítják a gondolkodásodat. Hatodik rész. Nem próbálnék mindenkinek megfelelni, fiatalon sokan mások véleménye szerint élnek. Mit gondolnak rólam? Mit szólnak majd? Mit várnak el? És emiatt rengetegen nem mernek videót készíteni, vállalkozni, fejlődni, kilógni a tömegből. Pedig az emberek többsége pár nap múlva úgyis elfelejti, mit csináltál. Ha újra kezdhetném, hamarabb megtanulnám, nem kell mindenkinek tetszened. Hetedik rész. Többet kockáztatnék, fiatalon, 20 évesen van az egyik legnagyobb előnyöd. Az idő. Fiatalon még, könnyebben hibázol, gyorsabban tanulsz, kisebb a veszítenivaló. És sokan mégis túl biztonságosan élnek. Pedig néha egyetlen döntés, egy skill, egy vállalkozás, egy csatorna, vagy egy lehetőség teljesen új irányba viheti az életedet. Az igazság az, hogy nincs tökéletes élet. Mindenki hibázik, de vannak hibák, amikből érdemes mások tapasztalatából tanulni. Ha most 20 éves vagy, ne becsüld alá, mennyire meg tud változni az életed néhány év alatt. És ha idősebb vagy, akkor sem vagy elkésve. Mert a legrosszabb nem az, ha lassan haladsz, hanem az, ha soha el sem indulsz. Ha tetszett a videó, iratkozz fel és dobj egy lájkot, hogy mindenki tudjon róla. És írd meg kommentben, mit mondanál a 20 éves önmagadnak.